Szevasztok, srácok, üdvözlet mindenkinek, nagyon-nagyon nem érünk rá, nincsen semmilyen jellegű időnk, úgyhogy muszáj lesz egyből belecsapni a Judgment lecsóba, mert nagyon szorítanak a dolgok, mert félek attól, hogy itt többféle felé is elterelődik majd a figyelmünk, és emiatt veszélybe kerül az egész gameplay, meg ilyenek, úgyhogy most koncentrálnunk kell a játékra, de tudom, hogy alapvetően ti is ezt szeretnétek, nem pedig egészen más dolgokat, hiszen ugye 3 előtt kicsivel meg kell állnunk egy rövid időre, úgyhogy csapjunk bele, pörögjön. A Judgment. Ott hagytuk abba, ugye, hogy nem akartam belemászni ugye ebbe a következő küldetésbe, vagy hogy mondjam, amikor ugye találkoznunk kell a kerekesszékes nagyfőnökkel, elmondani neki, hogy mi a helyzet, és hogy mit miért, úgyhogy pörgetnünk kell a dolgokat, belecsapunk ebbe a cinematikus őrületbe, és ugye itt már Kaitóval együtt kell alapvetően mennünk. Ugye most már ő is jobban van, stb. Ó, bassz meg. És értitek? Áó! Csak belénk kötöttek, rohadék! Ez egy visszafordulós megpördülő. Jó. Jó. Kling, liling. És kapta. Oké. Take the taxi. Taxi. Jó. Megpróbálom akkor azt a részét olvasással tölteni a dolognak, ameddig, tudjátok, megy itt valami cucc, mert látom, hogy nem számított. Duncan Dustin, köszönjük szépen a feliratkozást. Vatatóval köszi a 14 hónapot, Rekvon köszi szépen a 8-at, Kákatinak köszi az 56 hónapot, Pogi köszi szépen a cheert, Magic Fridge köszi szépen az 1 évet, Gigi a Badgethez, köszönjük szépen, hogy már ilyen régóta támogatsz minket. Nyomaszebi, nagyon szépen köszi neked is az 1 évet, neked is gratulálunk a szivárványos badgehez, köszönjük szépen. Recsi köszi a 32 hónapot, reméljük, hogy sikerül a végére érjünk, bár nem hiszem. Ludwig, köszi szépen. Ace Richmond, Driful, Karádi Örmester, Szendohina, Ozsi. Köszönjük szépen nektek is. Akkor most a főni emlékére isznak. Chairman Kajihira, I assume you've already heard about 89? A gyógyszer. Yes. Hattori-san told me everything. The incident 3 years ago was a human experiment gone awry, huh? I'm impressed you figured that out. Quite impressed. Ugye Hattori már elmondta neki, amit tudunk. About Shinpei Okubo too. The murder you let loose upon the world didn't actually kill anyone. Tehát elmondott neki mindent az újságíró. Emmy died at the hands of Shono, the 89 researcher. I'm not so sure about that. Do you have any proof? No? Annyira köcsögfejű ez a Hattori, még akkor is, hogyha most úgy tűnik, hogy segít nekünk, egy köcsögfejű. My old heart can't handle the stress. Hold on a sec. If you already know what's going on, why'd you go and call us out here? What do you really want? You're sharper than you look. To be honest, I have a bit of a problem on my hands. Oh. Yeah? The Cure, Chairman Koba, has been getting on my case. He wants me to put a button on all this murder business. Not that I can blame him. His successor just had his eyes gouged out after all. Igen, ugye a Cure kapitányt szemezték meg. To bring an end to these killings. That detective Kuroiwa is behind it all, right? Azzal akar megbízni minket, hogy nyírjuk ki a rendőrfőnököt. You can do what I ask. What do you say? I'll give you a handsome reward. Tehát tehát meg akar bízni azzal minket, hogy öljük meg a Molt. Ad érte nagyon sok pénzt, de Yagami amúgy is le akarja zárni. Though the Cure clan has been getting on my case. So you were half joking. The real reason I called the two of you here was to say thanks in Hashki's place.
It must be frustrating for him to look down on this world, just to see people say he died in a drunken brawl. Expert, Frogman Steve, Ryan But Szencs, you saw through Gábor, that false köszi szépen. narrative. Once we have proof and crush AD9 for good, he'll finally be avenged. And you'll finally make good on your 100 billion yen investment. Not that I care either way. So, Yagami-san, what comes next? Well, Ayabe's trial is coming up, right? We'll use that stage to bring the real crimes into the spotlight. That'll also mean lifting the veil on 89. Okubo will be in the clear too. Na, erre kíváncsi leszek. I think you're still missing some evidence, though. You're not wrong. We don't know where Hamura is either. Well then, what now? Na, lássuk. Olykor I'm gonna keep going after Kuroiwa. meg őt Stay on his tail till I get a solid lead. rá kell ragadnunk a You may be rendőrfőnökre. waiting a long time then. He's not the type of man to slip up. I know. It'll take some time for sure. But there's no other way. I'm not sure you have the time you think you do. What do you mean? It won't be long until Shinpei Okubo is executed. Tényleg, a Kubót ki fogják végezni, a halálsoromban. So say my connections at least. There's a top secret list stating which death row inmates are potential execution candidates for the Ó, near ki fogják future. nyírni a Kubót bent. Apparently, Okubo is on that list. Gondolom így Once the intézték. Minister of Justice rubber stamps the execution, it's over. What? But why? Hát, mi az, Someone hogy must miért? have pressured the ministry to put Okubo on the list. Szóval ezzel egyre kevesebb időnk van, mert ő is potenciális tanú. If I don't do something soon, I'm gonna lose my chance forever. Szóval szorít az idő. If it were me, I'd try going after an easier target than Kuroiwa. And who would that be? Look, this is an article of mine that got scrapped. Ó, a másik tudós csávó. A faszfej. Kido-san? Really? Lehet, hogy Kidót be tudjuk His húzni. womanizing ways are actually pretty well known. Guess he's really cut loose since they announced 89. Underneath the lab coat, he's nothing but a shameless pervert. If anything, he's the one you should be going after. No way am I getting into the ADDC though. Not now. Then you'll just have to lure him out. That's the only way to get a cautious quarry to leave its nest. And how are we gonna do that? Offer him a delicious meal. For Kido, that would be a woman. Da, most be kell csajoztatni Kidót? A A woman? woman? És mégis ki lesz a csali? Well, that was the last place I expected to get any good advice. Yeah, he had a point though. Kido might be our best bet for evidence. Evidence that could reveal the truth about 89. We're gonna have to drag him out of the ADDC first. Hattori suggested seducing him to Kamurocho. Na és vajon kit Honey kérünk trap, meg? huh? And guess it's time for Saori-san-nal? Saori-san to do her thing again. Saori Szent Yeah, megint be kell I'll öltöztessük, ask her srácok. Well, I'm all out of gas. Az for vigyük. tonight. See you tomorrow, man. Közi Expert 33 hónap tier 2-t. István Szabásnak nagyon szépen köszönjük mind a két 5-ös subgift bombot, ami lehetett volna egy 10-es is, ugye? Persze, nagyon szépen köszönjük azok nevében, akik kaptak, és köszönjük szépen, hogy támogatod nekünk itt a közösséget. És a Twitch-et is természetesen ezzel. Köszi szépen. Kitalált Isten, Iakusz, Daci, nagyon szépen köszi a 10 hónapot. Iakusz, köszi szépen a másik csírt is. Timcs, köszi a 42 hónapot. Expertnek köszi még egyszer a 33 hónap tier 2-t. Örülök, hogy tetszik István Szabolcs. Én könyörgöm Janinak, hogy kapcsoljuk ki a traint. Úgy néz ki, hogy most sikerülni fog, csak nem olyan egyszerű, mint gondoltuk. De addig is élvezétek. Na, Recruit Saori again. Na, menjünk.
Most megyünk a Genda Office-hoz, elméletileg. És... Sauri-sant recruitoljuk. Oh yeah, Dauna, köszi szépen a 17 hónapot. Konyesz! Köszi szépen. Már nem tudom, hanyadik, már 10 hónapja. 10. hónapja ő, Konyesz. Lassan 1 éves feliratkozó. De betaláltam pont. Ebből arcba térdelés lesz. És nem. Csak sima nincsonkodás. Erről van szó. Egy kis bója. Bója! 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 Nem volt elég? Na tessék! Bója! Nem fogta fel az első 3 ütésből, hogy bója. Most persze örül, mi? Figus Cookies, köszi a 26 hónapot. Golden Samurai, köszi szépen a sírt. Jó. Akkor itt menjünk keresztül. Zsír. Üdv, Figus Cookies. Hát, öcsém, ilyet. Nem, így kezdek bele nyugodni, hogy akkor nem lesz meg ma a Judgment. És akkor legalább nem kell ráfeszüljünk. Nice. And stay down. DV, köszi szépen a 3 hónapot. Oké. Na itt a Genda Law Office. Oh, Yagami-san. Igen. Tessék. Saurival kell beszélnünk. Sorry, son. Kellene, aktiválni kellene az alhó I have ügynököt. another favor I want to ask you. Oh? Think you can handle it? Micsoda? Tell me what it is. You sure? Yes. Miért kell helyette is All right, választ then. adnunk? We need you to Huh? set a honey trap for Keto. A what? Szép konyesz. It's when you seduce a man to get information. Azt mondom, köszi szépen a 7 hónap. And you're sure you want Tier 3-as me? feliratkozást. Köszi szépen, haver. How could you ask her to do that? Simán. You can't be serious. Genda miért pofázik bele We need to amúgy? get to Keto somehow. This is the best shot we have of luring I mean- him to Kamurocho. Értem, hogy az ő alkalmazottja, meg minden, de akkor Asking her to is. be a hostess is one thing, but you can't make her sleep with that creep. Hold on there, Hoshino-kun. Isn't that what a honey trap is? I never said that. You don't have to listen to them, Saori-san. I mean, just talking Ó, about de this Sauri-san is is szeret practically a trap. felöltözni. Not to be rude, but I asked Saori-san, not you. Why do you care so much anyway? Because I care about her. Oh? Ó? You what? No, I mean, I have a lot of respect for her. Mert as a muszáj coworker. mindig ilyen cringe-nek lenni, még egy komoly sztoriba is. Yagami, you're sure there'll be no risk to Saori-kun? Absolutely. I have a plan. Ő csak csali lesz. Nem kell. Which is what exactly? I'll tell you once we get there. First, I need to know if you're in. Nem lesz semmi gond. Nem hagyjuk, hogy megpumpálja az ember. Nem lesz gond. It's what the investigation Úristen, calls srácok, láttátok az új Van Damme filmet? for. I want to avenge Shitani Sensei's death too. Thank you. All right. Sintenét mindenki meg akarja bosszulni, úgyhogy legalább emiatt össze fognak Since when dolgozni. was it we? Igen, azt This is konyesz. really what Saori-san wants. I'll do everything in my power to help her. Uh-huh. Oh, we'll need another makeover, right? I'll go this time. Mind if we use the same salon? Sure, but I was thinking she'd be a journalist this time, not a hostess. Most újságírónak kell felöltöztetnünk? Nice. Think about it. Your mark is Nice. inside the ADDC, right? You'll be able to get him alone much more naturally if you go in asking for an interview. And you'll need to dress the part. I'm talking high skirts and low cuts.
That'll bring out the worst in any old lech. Now we're talking. I'll take that over a hostess any day. Nice. Okay. I have some things I need to take care of. Can you head to the ADDC once you're done with your makeup, Sari-san? We'll meet there. Okay. See you soon. Oké. Xidori, Oszka, Pasó, Just Gear, nagyon szépen köszi. Samuel, köszi 8 hónapot. Let's get you Nagyon that szépen makeover. köszönjük. Right. Kíváncsi leszek Here we erre. are, Sari-san. Hair Salon Cherry. Ahaha. I'm honestly a little nervous. Didn't I already do this when I was a hostess? Most Sauri-sannal kell it's mennünk? different this time. Sari-san the journalist. An intellectual beauty. Classy. Eléggé belecsavarodott a hostess ényébe, úgy látom. Fall for that. Don't give me that look. Oh, sorry. I didn't mean to stare. Anyway, I'm sure you'll be stunning no matter how much makeup you wear. And if I just Mindig furcsa egy ilyen teli öltönyt látni hátizsákkal, nem? I hope you're right. Legalábbis nekem olyan fura. Én nem szoktam öltönt hordani, csak olyan furcsa. Na jó, szóval újságíró lesz, de jól kell kinézzen. Piros, köszi szépen, Plazmon, köszi szépen az 59 hónapot. Azt nevezem, hát gratulálunk hozzá, haver. Nagyon vigyázzatok rá, és jó egészséget innen is nektek, Plazmon. Gratulál nektek, haver. Gratulál nektek. Most jön majd egy nagyon nehéz rész, de amúgy állat lesz. Én minden jót kívánok innen neked. Kösz. Nos, nézzük csak. Újságíró haj. Az nem ez a haj. Talán ez a... ez a hosszú haj? Mondjuk ez. Most nem úgy néz ki, mint hogy ki... most nem úgy néz ki, hogy kinézett. Újságíró. Ez mamóhaj, nem jó. Végülis ez lehetne jó. Ez a séró újságírónak. Ez volt a hostess haja, nem? Vagy valami ilyesmi. Side down. Nem tudom. Próbáljuk ki ezt, aztán majd meglátjuk. Nem nagyon akartunk színes hajat neki, ugye, ha jól emlékszem. Az úgy nem adta be. Szőszít meg mennyire? Kicsit furcsa a szőke, nem? De legalábbis így a keleti lányoknak inkább a fekete játszik, nem? Nem emlékszem, hogy volt megcsinálva. Már fogalmam sincs. De most megpróbálunk valamit alakítani. Jó. Rajta. De jó ég. De jó ég. Na nézzük. Mi ez az elmebaj zene alatt, bazd meg? Legyen füstös! Hát ezt még nem döntöttük el, hogy ez milyen színű legyen. Próbálkozzunk ezzel. Aztán majd kiderül. Ja, mert hogy fent is. Az az igazság, hogy ezt azért nem kellene túltoljuk. Mert végül is újságíró, nem kurva. Nem? Az úgy elég durva lenne, nem? Oké, legfeljebb. Hát nem vagyok egy nagy kifestős ember, azt tuti. Nem tudom, mennyire szokták kikenni magukat. Nem is látszik, bazzeg, hogy ki van-e kenve. Na ez kell. Ettől halnak meg. Ettől halnak meg egyből. Jó, mondjuk. Yes. Frebor, Notinati, nagyon szépen köszi nektek is, srácok. Nem tudom most mit látok, de aggódom. Tényleg aggódtok? Mindegy, ugye? Vonat. Most gondolom lassítva megjelenik a lány, és nagyon-nagyon szépen néz, és mindenki... I knew it! Oh, you're a goddess, Saori-san. Just incredible. That off-limits allure, that mature aura. Are you going to stop soon? Nagyon tetszik neki a lány. Nem tudjuk, hogy néz ki, de haladunk. Well, I'm ready to go. Lejtünk, köszi a 11 hónapot.
So independent, too. Oh, sorry. I'll stop now. Well, Saori-san, don't push yourself, okay? If things get dangerous, just run. Lényeg úgyis, amit mondanak. Yagami-san said I'll be safe, though. Well, yeah, your life might not be in danger, but what if Kido tries to, cop a feel or something? Kap a If feel, that's azt what needs to mondja. happen, that's what will happen. What? But, I should be going. Saori-san, By the way, Hoshino-kun, yeah? thank you for complimenting my makeup. It Na, felt csak jól esik neki. nice. What? Most hátra csinál egy reloadot. Aha, szerintem igen, úgyhogy nem lesz gond. Igen. Yes. Csak az átvezető lett olyan. Hold on, sorry-san. De, baszki, de Yagami Take this miért with jött you. ide? It's a hidden camera. Oda nézzél már, rejtett kamera, meg füles van nála. See, this is the lens. Any Oh. footage it takes gets sent to my phone in real time. Here, wear this earpiece too. Fülese is lesz, meg kamerás táskája. I'll give you some conversation pointers while you're in there. Oh? Yeah, this time you'll need to be seductive with the words you say, not just your looks. Nice. So, You're going to give me tips, Yagami-san? I'd appreciate that. Annyira nem lett ronda. Of course. Köszi lejtóm még egyszer. Knowing how to woo a man isn't exactly my specialty. Also, what happens after I seduce him? once Kido starts coming onto you, we'll catch it all on the camera. Meaning there will be evidence of his sexual harassment. Yeah, your job will be done at that point. All we'll need to do after that is use the footage to lure him to Kamurocho. Blackmailing, Think you can handle it? Don't worry. The more perverted things Kido does, meg fogjuk the zsarolni more akkor. he'll suffer later. Yeah, I guess. I'd rather keep his hands off of me as much as possible, though. That'll be on you and your direction, Yagami-san. Oké. Right. Anyway, you should head in. Ja, nem is nagyon kéne meglássák itt kint Yagamit. Can you hear me, Sari-san? First, you're gonna want to go to the reception desk. Ask the lady there if you can interview Kido. Mint újságíró érkezünk, interjút akarunk készíteni Kido-szánnal, aztán megpróbálom kiszedni belőle mindent, amit csak Sounds lehet. good. Welcome, ma'am. Do you have an appointment? No. I was wondering if Director Kido would be available for an interview. And you are? A freelance journalist by the name of Shirosaki. I wanted to speak with him szabadúszó about újságíró vagyok. I'm terribly sorry, ma'am. I can't let you in without an Magic Mitch vagyok. Oh, I see. In that case, Don't be afraid. Apám korán elhagyott, anyám ortopédcipőt gyűjt. Director Kido is a very busy man. I'm sure you understand. It won't take long, I assure you. And I can wait if need be. Even so, Please, can I at least see Kido-san and ask him myself? I'm sorry, ma'am. We decline all requests without a prior appointment. Ajaj. Oh, I think I could make an exception for such a... Megjött Kido-san. Meglátta oldalra, hogy abban a pillanatban. The director of this center. I hear you want to interview me. Mr. Mezagaga, köszi szépen a 2 hónapot. Yes. My name is Shirosaki. Jó munkát. Shirosaki-san, Come, I'll show you to my office. A beautiful woman like yourself deserves VIP treatment. Hogy ragyog a szeme, Are ha? you sure, sir? Thank you very much. Hogy ragyog a szeme? Kido-san. Abban a pillanatban, ez szabályellenes Kido-san. Nem baj, láttad a szenkét. Szóval teljesen kész van. Józik a szeme, megőrült. Látod? Az emberek állatok. Már nézd meg már, hogy csavarodik a nyaka. Gyere csak Please befele. come in. Wow, this is your office? It's breathtaking. I love how spacious it is. Oh, no need to flatter me, though I do get quite a few compliments. Please, take a seat. Sorry-san. Put the camera on the table. Milyen jó, hogy közben súgnak neki a fülébe.
You really must excuse me. I should have made an appointment instead of just showing up on your doorstep. Move it a little to the right, about 15 degrees. Perfect. Would you care for a drink, Shirosaki-san? Maybe a glass of brandy? There's one I found recently that's truly top shelf. Micsoda széles látószög. He isn't even trying to hide his ulterior motives. Normally, I just give him a usual silent glare, but... Simán iszunk. Well, sure. I'll have some. It's a special occasion after all. Hogy kelleti magát. Here you are. Engednünk kell I'm neki. going to enjoy this interview. Abba biztos vagyok, öreg. Good job, Sari-san. Keep it up. Oké, eddig jók vagyunk. To a wonderful interview. Yes, to the interview. Úristen, az orvos még soha nem akasztott be senkinek. Hogy lesz valaki olyan gyökér, hogy iszik egy nővel, és arra isznak, hogy legyen egy fantasztikus interjúnk? Incredible. Really warms you up deep in your core, right? Yes. Undo another button, Sari-san. Huh? Is something the matter? Oh, no, it's just getting a little toasty in here. Ó, hogy kipattintotta a dolgokat, azt figyeld. Yes, I am feeling. Azt mondja, I am feeling warmer. Taking the bait. Now then, what is this interview about? Fent kell tartanunk Kido érdeklődését? Mondjuk azt, hogy többet akarunk tőle róla tudni? Azt akarjuk? Legyen így. I want to know every little detail about you. Oké, kelletjük magunkat. You're not here to discuss 89. You're more interesting than some stuffy old drug. Bizony. I see. This is better than I was expecting. So, will you tell me, big boy? Well, there's a lot I could say. Azt mondja, big boy! I'm just not sure I should say it here. Huh? But it's just the two of us. You can do whatever you want. Oh, you're even more aggressive than I expected. Not yet. Work comes first. Yes, I suppose the real fun can wait until later. Well played, Sari-san. A második akadályt is megpörgettük. Where were we? You should get this over with as quick as possible. Make your move, Sari-san. Na, In that case, I told myself I'd do anything if it meant bringing these monsters to justice. Right now that means getting Kido to show his true nature. Ki kell akasztanunk. Na most, tegyük keresztbe a lábunkat, mint Sharon Stone. Pattintsunk el még egy gombot, vagy dörgöljük meg az arcát. Még egy gomb? Az előző nagyon tetszett neki. oh, it's getting so steamy in Működött. here. Don't you think? Yes, I'm burning up. I told you. Csávoztatán kész van? Huh? Wait, Sari-san, are you really gonna keep going? That's better. Már kutyában van, figyelj oda. Sari-san, it kind of seems like you're enjoying this. Én most már Jagami se érti, mi van. How's this? Just wonderful. I think that's enough photos for now. All right, Sari-san, you're good. Wrap it up. Na nézzük. How did they turn out? Oh, do you want to... Na ez már munkahelyi zaklatás. This is a perfect backup. Stay strong, Sari-san. Azt nyomja közben a fülébe Jagami, hogy nagyon rossz, hogy dörgölétek, tarts még ki, mert ez jó, nagyon jól néz ki a kamerán. You've made me a very happy man today. But we have some real fun now that the interview's out of the way.
minx? Well, How about dinner tonight? That's perfect. Draw him out. okay. Most a kezét Let's szagolta? do it in Kamurocho. Camarocho? How about somewhere else? I'd rather stay close by. Oh, I think I can convince you. Így fogják Kamarocsóba csalni a városba. You'll see. Tehát az a lényeg, hogy akkor most oda kell csalnunk a városba, ahova nem szokott jönni a csaj miatt a vacsorára, és majd akkor lesz királyság. De most legalább megvan a bizonyíték arra, hogy egy perverz rohadt állat. You've made me a very happy man today. Why don't we have some real fun out at the Kaito, hogy vigyorog? minx? Is it just me? Or did Saori-san start getting weirdly into that whole thing at some point? Yeah, she was, it's kind of scaring me towards the Jól end. van már, nem perverz Saori-san, csak annyira You meg think akarja Kito's bosszulni. actually gonna show? Sintani Sensei-t. He'd be a fool not Eszti, to. köszi szépen a I cheert. just sent him Blastyle, the köszi a footage 2 under hónapot. Saori-san's Nagy name. huszár, köszi a 2 hónapot neked is. Said we'd put it Kovi, köszi a online 8 if you hónapot. didn't Csiha már, köszi a 40-et. Guess he doesn't have a choice then. Where'd you tell him to go? The batting center. Sugiura and Higashi went ahead to keep an eye on the place. Oké. What's gotten into you, man? I don't know if I've ever seen you this organized. Nagy tervek vannak. I can't afford to take my time with this. Igen, Okubo-kun's mivel a Yokubo execution kivégzése is coming up fast. közel van már, ezért nem nagyon lehet tökölődni az idővel. Come on, we should go. Oké. Ez az. Azért kérdeztem a Van Damme filmet, srácok, mert basszus, rengeteget röhögtem rajta, csak most pont az előtti jelenetről eszembe jutott, hogy mivel sodorjuk Saori-sant a végén, amikor nyomják azt a szöveget. Meghágta! 8 hónapig volt gipszben az asszony! Ó, Istenem, annál a jelenetnél annyira röhögtem, hogy majd összeszartam magam. Nem tudom, hogy fent van a YouTube-on, vagy ilyesmi, az a jelenet rész magyarul, de ha nem is nézitek meg a filmet, az őrületes. Oké. Most akkor, Sugiura. Ők figyelik a helyet. Ő látom, megöltem a csetet. Elnézést. Eddig se élt túlzottan, de most végleg megöltem. Oké. Csingilingilingilingilingi. Hey, what's up? Bringing the van around. You see me? Megjött a kis kocsi. There he is. Már megöltem. Keep up, huh? Sajnos. Welcome aboard. Newszowski, köszi a 41 hónapot, elnézést. Már nem látom. Already inside. I haven't noticed anything weird out here. Kito should be showing up any minute. Szerintem megvan már a Max, de And még what csak még nem happens when adtam he oda. does? We'll shove him in the van and drag him over to Charles. What? Így van, Quirit. Gashi's arcade? It's not like we had a lot of time to think about it. We'll interrogate him once we get there. Right, Yagami-san? Yep. And speak of the devil. Itt is van? Haha. Vár, itt mászkál. Ezt az öltönyt vette fel egy olyan csajhoz. Surprised he actually Seggfej. showed. Ezért vagy te orvos, bazd. Bocsánat. All right, let's move out. Hey! Jöjj, kell hozzá a Ferocity of the Tiger. Na bazd meg, azt elfelejtettem. Ó, öcsém! Akkor még sok pont kell hozzá, bassza meg. Teljesen elfelejtettem, hogy ezt meg kell tanulni. Hajrá, Medli. Ez pedig kell az Elegance of the Tiger és a Charging Tiger. Charging Tiger? A Charging Tiger az hol van?
Basszus kulcs. Így elfogy az összes pontom. Charging Tiger. Charging Tiger? Balance of the Tiger. A Charging Tiger az lehet, hogy a Battle Skill-ben van? Nézzük. Itt van Charging Tiger. Igen. Hoppá. Most jön ez. És akkor megint össze kell szedjünk 7000 SP-t még, bazzeg. A kurva életbe. Ahhoz, hogy 18... Atyám. Na nézzük, itt van Kido-san. What are you doing here? Not sure what you mean. My agency's just a couple blocks away. It's strange to see you here, though. What brings you out to Kamurocho? Na miért jöttél ide? Well, Maybe meeting a seductive journalist? Jól I lebuktatják. understand now. You're the ones behind all this. What will you do with that video? Megmutatjuk Nothing. anyádnak. If you give us what we want. What is it, money? No, we're after something else entirely. What are you going to do to me? We're just taking you for a little trip. No. No, I'm afraid you're not. Oh, wow. You forget I'm a powerful man. Who are these assholes? Ezekkel jár rendezvúra? Health Ministry thugs, if I had to guess. Do they have them all over the city or something? Delete that video, Yagami! Oké, kapták. Zsír. Jézus Isten. Csak összehozzuk. Kijöttünk a boltból! Na, vissza a boltba! Jó, egy ütésből meg fog halni. Szerintem felkapjuk ezt a baseball ütőt! Megoldva. Stay back! Don't come any closer! Micsoda hadanászás van itt. Look where all that power got you. Nobody's running to help now. Na lássuk, mit sikerül kiszedni belőlük. Not the Ministry of Health. I've been waiting a long time for this moment. If you kill me, think what will happen to 89. Their research will come to a screeching halt! Don't worry. Nobody's killing anybody. Még egyébként sem érdekli, amit már a gyógyszer. Suggest you learn a little humility. I never said I wouldn't hurt you. Na most pedig meg fogják kínozni. Come on, we're out of here. A kocsiban majd jól meg gyömözkölik. Vajon sikerül-e kiszedni belőle bármit is? Ez itt a nagy kérdés. Tava, köszi szépen. Oké. Man, Gönc it's már been nincs a rajta. while since I did something like this. Feels good getting back in the you know? You always did have a habit of stripping them down. Rádiózni fognak a cickóival. Az lesz a vége, srácok. Bullshit. Scientist, doctor, whatever. Listen here. It's not too late for you. But if you don't release me... You'll have your assassin hunt us down?
I'll take extensive legal action against you. Extensive legal action. Who knows what would happen if you did that? I might accidentally let that video loose to Csak ugye ott van a videó, amivel zsarolni tudják, szóval nem lesz nagy a pofája. If that doesn't sound good to you, start talking. You're gonna tell us everything you know about Aki esetleg nincs képben, azt akarja Yagami most, hogy elmondja azt Kido, amit sejtünk, hogy az 89 nem áll úgy, ahogy áll, és hogy emberkísérleteket végeznek. Why me? What do you people want? Így van, konyász. Kibaszott Charlie. Well, You mentioned how powerful you are. Did you hire them to protect you? out with it already. Quit acting like you got any goddamn dignity. You've made me a very Csak mutogatják neki, hogy masszázsolja a segít Saurisannak. We have some real fun now that the interview's out of the way, my little minx. Who would have thought the scientist who was gonna save the world it turned out to be some pervy asshole? Your name's gonna go down in history if this gets out. And not how you're hoping. Stop. I'm begging you, please. Who were those thugs at the batting center? Hitmen. On the Ministry of Health payroll. Each and Ezt is jól sejtettük. That's right. Akkor ezt is bebiztosítottuk. Yes, sir. Yes, sir. Ichino-san knows I've been abducted. Igen? More of them could rush in here any minute if you don't release me. If you haven't noticed, we've got this whole fighting thing pretty down by now. Milyen Next igaza van? question. It's about what happened 3 years ago. Na lássuk, bevallja. An Alzheimer's patient at the ADDC by the name of Wakusan was Remélem ezt his rögzítik. body found buried far out in the mountains. At the time, Shinpei Okubo was thought to be the killer. But the truth is, it was an unforeseen consequence of 89, which Shono had administered to this Wakusan. You knew, didn't you? What? Cat got your tongue? Guess you're about to become internet famous then. Wait! Answer me, Kido! Monkey. I knew. Who Yes! told you? When? How? I'm sorry. I can't say any more than that. If I did, Please, just give me some time to figure things out. Time's one thing I don't have. Shinpei Okubo's about to get executed for a murder he didn't commit. I need to get every last bit of information out Na of him fasza, right here. hát hogyha sikerül őt magunk mellé állítani. Torture if I have to. Torture? You'd break the law over this? What? That doesn't sound fun to you? Of course not! Then start talking! Nobody's gonna come help you now. Most már elkezdhetnék kezelni, amúgy nem? Még úgy tudom, hogy térden lehetne baszni, vagy kétszer az ütővel, csak megeredne a nyelve, I'll nem? give you a chance to think it over. You better be ready by the time I come back. Mekkora gangster lett már Yagami a kurva anyjába. És most elmegyek, szarok. És mire visszajövök, jusson eszedbe néhány dolog. De milyen kedvességem, hogy kiment cigizni, nem? He was already a broken man. My guess? At this point, he's just desperate to save his own skin. Yeah, I guess so. Maybe you should take a breather. I'm sure giving Kido some time to stew will make him realize talking's the only option. We'll keep an eye on him in the meantime. Thanks, Sukiura. I appreciate it. Hey, even a guy like you needs to take breaks. You've been up and out all freaking day. Na jó. Most, hogy kijöttünk kiszellőztetni a fejünket, visszamegyünk. Did you go, Yagami-san? Kido's had enough time to think. Na, megnézzük, hogy sikerült átgondolja az életét. Na? Ready to talk yet? We're
waiting. Yes. Na most megered a nyelv. 3 years ago, Shono killed a patient by experimenting on him with 89. When did you find out? Right after the press conference. Ez volt a sejtésünk, hogy addig nem mondták meg neki, amíg megtartotta a sajtókonferenciát. Azért tűnt olyan magabiztosnak. És miután a sajtókonferenciát megtartották, köszi szépen, Jani. Miután a sajtókonferenciát megtartották, utána mondták el neki az 89, nem is áll úgy, ahogy. Igen, erre ha emlékeztek, ezt megbeszéltük korábban. Itt van, nézzétek csak. Ugye úgy adta elő Kido-san az egészet, hogy mekkora nagy sztárság lesz ez az 89. At the moment, it's only effective on mice. I'm well aware of that, yes. But I'm confident it will work on humans too. No. I'm afraid you're mistaken. What's this now? We just had a fantastic conference. És most mondja, hogy már kipróbálták, és nem működik. Just sit back and try to relax. You deserve it. Oh, and by the way, Ichinose was thrilled with what he saw. One day, we're almost getting shut down. The next we have a massive budget. And if you can make consistent progress, AD9 will head to clinical... At this stage, I'm afraid clinical trials would be inadvisable. If we try, all the test subjects will die. Are you sure? How can you say that with such confidence? És most fogja elmondani neki, hogy megöltek már valakit. Okubo was actually innocent. What? Innocent? Why are you bringing this up now? The court ruled correctly. Waku-san, his murder didn't play out like you think it did. Szóval tudtak mindenről. A kurva anyját. Was none other than 89. What do you mean? That murder was... It was a secret clinical trial for 89. I gave him the injection personally. Oh. You did what? Please, I had to take this opportunity. The whole world is waiting for this cure. Na most, igen. But when I injected Kidónak itt biztos felment a pumpa. The most horrible scream. These hands covered his mouth. I tried to make him shut up. Baszki. Which means you're a murderer. How could you be such a damn fool? What are we going to do? Shono, I just spent the entire afternoon talking up your drug to the press. With my goddamn name on the research! If you hadn't held that press conference, the ADDC would have been done for, and you... Why didn't you tell me this before? I needed you, Dr. Kido. Azért nem mondták el neki, hogy meg tudja tartani olyan bizonyossággal a konferenciát, amilyennel. But you know, this has been my entire life's work, ensuring that AD9 would save the world. This whole thing is preposterous. És akkor most belerángatják Kidót ebbe az egészbe. I'm going to the press. There's no need for that. Huh? Don't you understand, Director? As long as we finish AD9's development, there won't be any issues. Your name will go down in history as the man who Mert ugye az ő neve van a world. kutatáson. Not to mention the money. Hírnevet és pénzt ígérnek neki, hogyha befejezik az AD9 kutatásait és működni fog, ő lesz a király. Így belerángatják nyakig. And you have more to lose, Director. Shono, you're mad. Igen, mert ő az igazgató. Tehát akármit csinálnak Shonoék, ő szopja be. De így belerángatták nyakig. Fassa! Milyen kis ártatlanul néz ki. Is that all Shono told you? There's gotta be more. Nyilin, Vaded One, Ryur, nagyon szépen person köszönjük nektek Shono is. killed, was he? No. He needed Shinpei Okubo to take the fall.
And murdered Emi Terasawa to accomplish that. Most végre, most már. Hey! Engem. Ez a durva, srácok, hogy arról is tudott, ezek után arról is tudott, hogy Shono megölte Emit. Hogy végleg lehúzza a WC-n a kobót. What happened next after Shono killed Emi? Akkor erről is tudtak, és most már ez is biztos. You had Hashki murdered. I didn't. It wasn't me. Hashki was digging around, trying to find something wrong with 89. Buksi, köszi szépen a 7 hónapot. You and Shono didn't like that too much. But you needed some help to take care of him. Someone else who wanted to protect 89. That person was... Hamura from the Matsugane family. Hmm? No. Várj, nem. That was before I knew any Yakuza. Exactly. In that case, it was... Kuroiwa from the Kamurocho police. What? No. Nem. Ichinose. Azek tényleg. Oké. Exactly. In that case, it was... Teljesen körbehúgyoztam. Ichinose-t kihagytam a gondolatmenetből. Ichinose volt a... Igen. The guy who founded the ADDC made it a place all the old guard ministry execs could retire to. Az alelnöke az egészségügyi minisztériumnak, igen. Shono and I went to Ichinose-san. És ő bízta meg Hamurát. Hamura pedig a MOL. He's known for being well versed in political matters, both above board and otherwise. So we told him everything. About Waku-san dying in the experiment. Akkor Ichinose-san is tud mindenről. Every last detail. Without hesitation, Ichinose-san agreed to help us with the cover-up. According to him, protecting AD9 was top priority. Hence why he decided to silence Hashki. House Rudolph, nem azért ölte meg Emit. Emit azért ölte meg, hogy mindjárt elmondom. Hamura and Kuroiwa into this bullshit. Real barrel of fucking monkeys. With Hashki out of the way, all that was left for us to do was complete 89. But we realized something. If we entered clinical trials and another patient died, our dream too would be dead. Ó, értem, megszállat őrültként kergették ezt a gyógyszert. And all our sacrifices would have been for nothing. Your sacrifices? How can you say that with a straight face? Yeah. You're not the ones who died for some bullshit drug! Go on. Through all my hesitation, Shono kept pushing. Mindjárt elmagyarázom, srácok. To a damn fault. He said we couldn't be afraid of failure if we really wanted to finish 89. That we needed to keep experimenting until we succeeded. És ezért csinálták a Yakuza tagokon a kísérleteket. He also said the only way to speed up development was to keep conducting clinical trials in secret. Shono was adamant about that. Why? Think about it. If we could hide the fact that our subjects were dying, we could continue experimenting despite the risks. In order to do so, we needed a way to quickly procure and discard test subjects. A kis rák, köszi szépen. With that, it would only be a matter of time until AD9 was complete. And those test subjects were the Kyorei clan men. Ichinose-san listened to every single one of Shono's requests. My only role in all of this was obtaining the funds required. Értem. Csóri, madzagon rángatták. Money flowed into the ADDC from the Ministry of Health. Money which I gave to Shono, allowing him to build a secret lab in Kamurocho. What? Titkos laboratóriumot épített Shono. Meg kell találnunk azt a labort. Where exactly is this lab?
I'm not sure of the specific location. I try not to come between Shono and Ichinose-san. Laci, fekete köszi a 3 óra, ez lesz a nagy szám. So that lab is where all the killings happened, where those Curie guys were slaughtered. If anywhere's gonna have evidence, it's there. Meg kell találnunk azt a helyet, hogy bizonyítékot találjunk. Sure you don't know where it is? Detective Kuroyo, I would, of course. He's not as talkative as you, though. In that case... There was another person involved in setting up the lab. Valaki más még segített felállítani a labort. A subordinate of Ichinose-san. I believe his name was Ishimatsu. I've heard that name before. Ő az, aki, igen, Hamura és Shono között volt, aki Hamurát megkereste, akire ráfogta a pisztolyt. In Kamurocho. There's a Ministry of Health office. Aha, akkor azt a csábot kell megtaláljuk, ő majd kinyögi nekünk, hogy merre van a labor. Wait, the Millennium Tower? That's where they oversee Shono's secret lab. Nobody knows the office is there. Nice. The sign out front even has a different name. They really got a place like that? Well, Ishimatsu knows where the lab is, yeah? This'll be easy. Just gotta strip him down and force him to talk. Hold up. I've got a better idea. First, we give this Ichimatsu guy some kind of reason to go to the lab. Then we just follow him from the Millennium Tower. Ez mekkora ötlet Sugiurától. Ishimatsu himself will lead us Mi lenne, hogyha oda csalnánk a laborhoz Ishimatsut és követném? Vagy követnénk? Valahogy be kell dobni, hogy oda menjen a laborhoz. We'll get our buddy Kido here to give him a call. Huh? Say something about how we're closing in on the lab. Tell him you need him over there to stand guard. Azt akarják, hogy Kido csalja oda. What? You think I'll just agree to this? Hát persze. Különben szétverjük a nyárat is baseballütővel. If you don't want to spread in your little video, that is. That settles it then. What does Ishimatsu look like? He's in his 50s. Always wears a gray suit. Short man. Not that much over 5 feet. And he always wears gloves. That could be any regular-ass old dude in this town. Anything else? There may be photos of him on the internet. You seriously telling us to just search him? Yes. Well, not exactly. Try looking up Vice Minister Ichinose. Ishimatsu might have ended up in a photo of his at some point. Ó, hogy... Gotcha. Oké, tehát Could take a while, az alelnök mellett valószínűleg feltűnik az interneten, mint fényképen. Mind hanging back here with Kido? Sure. What about me then? You get to tail Ishimatsu with me. You're good at that kind of stuff, right? Követjük Ishimatsut, miután Kido felhívja, és már azt is tudjuk, hogy néz ki. Megyünk Millennium Towerbe. Nice. Be safe, you two. I'll send you a shot of Ishimatsu once I've got one. Hogyha talál ugye képet Kaito Ishimatsuról az interneten, akkor elküldik nekünk. Nice. Na, srácok, csak azt akartam mondani Emivel kapcsolatban, akinek kérdés volt, hogy ugye Emit azért kellett megölni, mert ugye bemártották Okobót azzal, hogy megölte Wakusant. De amikor Yagami felmentette a bíróságon, és kiderült, hogy ártatlan, akkor ugye a rendőrség mit csinált volna? Kereste volna a valódi tettest az ADDC-ben, mivel hogy kiderült, hogy nem Okobó tette. Ezért kellett megölje Shono Emit, így rájöttek, hogy Okobó gyilkos, és Yagami tévedett, hogy felmentette, és valóban ő volt. És így nem nyomoztak tovább azon a területen, és így megúszták az ügyet. Ezért csinálták a cuccot. Hogy ne nyomozzon tovább a rendőrség. Ezért kell bemártani. És ez törte ketté gyakorlatilag, vagy örökre szarrá, igazából inkább így fogalmaznék, Yagami ügyvédi karrierjét, és ezért lett magánnyomozó. Vágó? És ezért van most ennek a sok mocskos fasznak a seggébe fent tövik. Durva cucc, mi? Megint megöltem a csetet. Fasz! Bocsánat.